Tehát ilyenkor az emberek általában 3 akadályjal találkoznak. Az egyik, amikor az, hogy nem tudják, hogy hogyan kell pontosan elérni. Ez a legegyszerűbb, hogyha ilyenkor felmész az internetre, beütöd a ChatGPT-be mondjuk, és megkérdezed, hogy hogyan kell megcsinálni. Nem fogja pontosan elmagyarázni neked, de megadhatja neked az első lépést, ami már segíteni fog. A második az az, hogy azért nem csinálod meg, mert nem akarod eléggé amúgy. De bemagyarázod magadnak, hogy szeretnéd, de amúgy legbelül nem szeretnéd. Ez a tipikus példája, amikor anya meg apa azt mondják, hogy legyél orvos, vagy legyél jogász, és így bemesélik neked, hogy neked azt kéne csinálnod, de legbelül érzed, hogy ez nem neked való. A harmadik, amikor túl nagy az adott dolog, amit el szeretnél érni, és ezért te lehetetlennek gondolod azt. Mivel te lehetetlennek gondolod, ezért az agyad nem kezdem megoldásokat keresni rá. Erre egy zseniális könyv amúgy a 10x Grant Cardontól, ahol elmagyarázza azt, hogy 10-szeres célokat kell kitűzni. És lehet, hogy nem is éred el azt a 10-szeres célt, de az agyad másképpen fog gondolkozni, hogyha azt mondod. Tehát mondok egy példát. Mondjuk le szeretnél futni 10 kilométert, vagy le szeretnél futni 100 kilométert. Az edzés között óriási különbség van. És az agyad elkezdi keresni azokat a módokat, hogy oké, és ha nekem le kéne futnom 100 kilométert, akkor egyrészt kéne egy jó futóedző, aki felépítené nekem ezt az edzéstervet. Többször kéne lejárnom mondjuk edzeni, teljesen másfajta edzéseket kéne végeznem, és az agyad elkezdi keresni a megoldást rá. Hogyha elhiszed azt, hogy az lehetséges. Ez nem ilyen voodoo, meg ilyen hülyeségek, hanem szimplán csak az agyad meg akarja oldani ezt a bizonyos problémát, mert azt hiszi, hogy van rá megoldás.